Anonymous az erdélyi oláhokról. Második rész. Amennyire ismereteink terjednek, a mai Oláhföldön a magyarok etelközi tartózkodásától kezdve egészen a tatárjárásig ural-altáji és meghódolt szláv népeket ismerünk. Ez a terület, amelyet a Kárpátok, a Duna és a Fekete-tenger határol, és amelyeknek egy részét, bár az egészre is ráillenne, a török népek Budzsának, vagyis Zugnak nevezik. A görögök és a szlávok pedig Ognak vagy Ugolnak neveznek. A nagy orosz alföld folytatásának és végének tekinthetjük. Mint ilyen, ez a vidék évszázadokon át az urál-altáji népvándorlások országútja volt. Ismert tény, hogy a magyarok jövetel előtt a mősai Bulgárország a mai Olál földre is kiterjedt. A hatalmas Krum bolgár kán 813-ban görög foglyokat szállítatott a Dunántúli bolgár földről az Irtuk, vagyis Jártú, Jantra folyó vidékére. A magyarok megérkezéséig ezek a tartományok természetesen a bolgárok fennhatósága alatt álltak. A 9. században a magyarok uradalmait találjuk az úgynevezett Etelközben, a Prut és a Szeret mellékén. Innen indult ki a Simon bolgár cár elleni hadjárat is. A hatalmas besenyők érkezésével, akiket a bizánciak sűrűn emlegettek padzinkánoknak, a magyar nép odahagyta etelközi szállásait, és nyugatra, a honfoglalásra indult. A besenyők ezt a területet a 11. századig tartották hatalmukban. Ekkor a kunok az orosz kronikák által megzavarva nagyobb részben Magyarországra költöztek, és az országban szerte széjjel telepedtek meg. Ezt a besenyő helynevek és a besenyei családnevek elszórtságából is tudjuk. A vidéken visszamaradtak pedig teljesen beleolvadtak a kun népbe. Végül a tatárjárás zavarta fel a kunokat, akik Kuthén nevű kánjuk vezérlete alatt 1239-ben 40 000-en követték a besenyőket, és a jászokkal együtt a Duna-Tisza közepén telepedtek le. Itt alkották meg a kiváltságos jász-hun kerületeket Jászberény központtal. A jász-kunok érkezésével a lakosságban megfogyatkozott területek a magyar királyra szálltak. Így történik, hogy 4. Béla már 1233-ban felveszi az úgynevezett Rex Cumaniae címet, és rendelkezik a területek birtokai iránt. Nézzük most az oláhok, vagyis a románok legkorábbi említéseit, írásos említéseit. Az oláh vagy román uradalmakról a Dunán innen mit sem tud a történelem egészen a 13. század elejéig. Semmi nyom, semmi említés nincs ilyenekről. Pedig a görögök és az oroszok, akik annyit foglalkoztak a Dunán inneni besenyőkkel és kunokkal, csak észrevették volna, ha ott románok is vannak. Az első értesítéseket az 1222-es és az 1247-es évekből találjuk az oláhokról. II. Endre és IV. Béla királyok adományleveleiben, de ezek az első adatok más
természetűek. Sem, hogy azok a román történetírás állításait támasztanák alá. Először is. Második Endre 1222-ben kiadott adománylevele Erdélyben a kunok felé néző lakatlan barcaságot, vagyis Burzaföldet más néven, a német keresztes lovagoknak adományozza. Ezen oklevélben fordul elő, hogy sem a keresztesek, sem azok emberei nem fizetnek vámot, akár a székelyek, akár az oláhok földjén mennek keresztül. Másodszor, Hunfalvi leírása szerint a német kereszturak mind tovább terjeszkedvén Kunországban, jelesen a Borza vize mentén egy új kun püspökséget enged felállítani a pápa. A kun püspökség nevét, Episcopus Cumarum, nem szerették vala a székelyek. Ezért Teodorik püspök oktatja őket 1228-ban, hogy ne akadjanak fenn a néven. Azt mondja, miért ne lehetnének együtt a püspök alatt székelyek, kunok vagy oláhok. Harmadszor. 9. Gergely 1234-ben kelt oklevele szerint a kunok püspökségben vannak lakósok, kik magukat oláhoknak neveznek, s ám bár név szerint keresztények, mégis külön szertartásokat követnek, a szentségeket nem kun püspökünktől fogadják el, hanem görög szertartású álpüspökökhöz fordulnak. Negyedszer. A negyedik Béla-féle 1247-ben levő oklevél Hunfalvi után így szól. Minthogy az ország a tatárok becsapása által mind vagyonban, mind lakosaiban nagy veszteséget szenvedett, a johaniták nagymestere Rambold pedig kész az országért fegyvert fogni, azért a király báróival hosszas tanácskozás után elhatározta, hogy az ispotályos vitézeknek odaadományozza az egész szörényföldet minden havassaival és egyéb hozzátartozóságával, a Joan és Farkas kenészségeivel együtt is az Olt folyóig, kivévén mégis Liten Vajda kenezátusát, melyet az oláoknak hagy meg, úgy, mint azt eddig bírták. Ezen kívül a rendnek adományozza a király az egész Kunországot, az Oltól és az erdélyi havasoktól kezdve, kivéve Szeneslaus Oláf Vajda földét. Ezen oklevelek világosan mutatják Kunország viszonyait, hovatartozását, s azt, hogy az oláság a Dunán innen kisebb csoportokban kezd feltünedezni. Anélkül, hogy e kisebb kenészségek között a közös magyar hódoltságokon kívül egyéb kapcsolat létezne. Lássuk most a független Havasalföld és a Moldva kialakulását. A kunországi lakosságnak gyorsan kellett szaporodnia, mert már a magyar Anzsuk kora alakulóban levő országokat talál az Aldunán. A Mára-Marosból Moldvába leereszkedő Drágos és Bogdán vajdák nevéhez kötött események, úgy a Baszarábákról feljegyzett emlékezések, kik kis Oláországban vetik meg egy új ország alapját, már olyanok, hogy azokkal a későbbi olá történetek szervesen függnek össze. Rossler érdeme, hogy a Bogdán és a Baszárát féle
történetek kezdeteire vonatkozó okleveles tanúságok összegezve vannak. Rossler megegyez Humfalvival abban, hogy a történetek nem vihetők feljebb a 13. századnál, vagyis, hogy a független Moldva és Havasalföld kezdetei legfeljebb Robert Károly magyar király korára tehetők. Károly Róbert havasalföldi hadjárata Bazarát ellen, valamint Zsigmond magyar és Ulászló lengyel király lublói egyezsége Moldvára nézve 1412. március 10-én képezik körülbelül azt az időt, amikor a belföldi fejedelmek a régi függés alól menekülnek. Lássuk most a Basarab dinasztiát és a Szerencsi beszörmény elméletet. Ami a bazarátokat vagy baszarábákat illeti, a román történetírók mind arra fönnebb utaltunk, Aurelius Caesarus egyik vezérétől hiszik leszármazottnak Olaszország első dinasztiáját. E sorok írója az úgynevezett magyar pénzverő Izmaeliták és Beszarábia című értekezésében, ami Aradon jelent meg 1880-ban, tárgyalva e kérdés más eredményre jutott, miután azok jelen fejtegetésük folyamán is tanúságukkal fognak szolgálni, ide iktatjuk nagyjából mindazt, amit a bazarátokról elmondtunk. Az izmaeliták más néven Szerecsenek Magyarországon. Az Árpád-házi királyok korában Magyarországon az izmaelitáknak vagy szaracenoknak, más néven Szerecseneknek nevezett mohamedán kereskedők foglalkoztak az üzlettel, iparral, kezelték a vámokat, bérelték a királyi jövedelmeket, mint ilyenek a legönzőbb módon használták ki a helyzetet. Ugyannyira, hogy első László, Kálmán és második Endre királyoknak törvénycikkeket kellett alkotniuk azon parancsul, hogy az izmaeliták vallásuk gyakorlatától és az államjavak kezelésétől eltiltassanak. Először is első László 1092-ben az izmaelitáknak nevezett kereskedők a régi törvények szerint a keresztelés után is a cirkumciziókhoz térnének, helyeikről elmozdítassanak, s más helységekbe helyeztessenek. Ez idézet volt első László törvényéből, ezért ilyen kucifántos a leírás. Második Kálmán idejéből ez 1100-ban, idézem, ha valaki az izmaelitát böjtkor vagy evés alkalmával disznóhús evéstől való tartózkodáson vagy mosakodáson vagy más felekezeti szokás gyakorlásán érné, az izmaelita a királyhoz rendeltessék, a vádló pedig javából jutalmazhassék. Idézet vége. Harmadszor Kálmán egy újabb rendelete, idézem, senki sem merje az izmaeliták közül lányát a maga nemzetbéleihez, férjhez adni, hanem a mi nemzetünk beliekhez. Idézet vége.
Az aranybulában 1222-ben a következő szerepel. A pénzügyi só és 30. kamaragrófok a mi országunk nemesei legyenek. Izmaeliták és zsidók nem lehetnek azok. Idézet vége. És végezetül harmadik Endre 1231-ben a következőt adja ki. Az izmaeliták és zsidók a királyi javak kezelésétől eltiltassanak. Idézet vége. A váradi regestrom 1217 és 1237-ből az úgynevezett nyírségi izmaelitákról tesz említést, de az ország egyéb részein is találunk izmaelita szerecsén telepeket. Valószínű, hogy Hajdú-Böszörmény és a Bihar megyei Bereg-Böszörmény helységek első lakosai a nevezett nyírségi izmaeliták voltak. Jakut keleti író 1220 táján Aleppóban magyarországi izmaelitákkal találkozott, kik Abu Hanifa vallásfelekezetéhez tartoztak, s keletre egyház történeteket mentek tanulni. Jakut-Hungár ország izmaelitáit a volgai magyarok nevén báshíroknak nevez, és azt mondja, hogy Magyarország szélén 30 községben laknak, és a magyar nyelvvel élnek. Nézzük most ebben az időben levő pénzverés és a keleti kapcsolatok helyzetét. Az iparos és kereskedést űző izmaeliták a magyar pénzverés ügyére is hathatóan befolytak. Nekik tulajdoníthatók azok a részpénzek is, amelyeket 4. Béla idejéből oly nagy számmal maradtak ránk. Ezen érmék egyikén, amely a bizánci modorban a Szent Szüzetés 2 királyt tüntet fel, vagyis Sancta Maria Rex Béla Rex Stis, a feliraton kívül 3 függőleges vonalat találunk. A bécsi numizmata, a jeles karabecek szerint ez ilahi, az Istenért értelemben. A kisebb részpénz mindkét felén olyan felirat látható, mely keleti mintákat árul el, a jegyek azonban kibetűzhetetlenek, mint mi, arra mutat, hogy a pénzverők már nem, értvén a feliratokat, a kufikus írást jellemző vízszintes vonalhoz önkényesen ék és karika jegyeket írtak. Figyelembe veendő az is, hogy ezen úgynevezett tatárpénzeken karima jegyek gyanánt némely görög és mongol betű magányosan jön elő, mint azt a szemes karancbecek vészre. Miután keleti pénzverőknek a bolgárországi érmelésben is megvan a nyoma, kik Simonnak, Johannes Assennek tulajdonított pénzeken mongolikus írással élnek, és 866-ból első Miklós pópának a bolgárokhoz tartott írott levelében szaracenokról is van szó. E sorok írója azt hiszi, hogy a magyar aldunai szerecsenyek között összefüggésnek kell lennie. Ilyen pénzverő ügyességekben tűntek ki a volgai bolgárok, akik 921-ben álmos fejedelmükkel az iszlámra tértek. Frön szerint a volgai Bolgárországban számos szamarida
utánveret kerül napfényre, ami mind arra mutat, hogy Anonymous, aki Bulár földjéről, de Terra Bulár hozta ki izmaelitánkat, azok a volgai bolgárok maradványainak ismeri, kiket Európában aztán felekezetüknél fogva neveztek izmaelitáknak, szaracénoknak, szerecsenyeknek. Beköltözésük pedig ugyanolyan úton folytatódott, mint a besenyők, jászkunok költözése folyt a régi Kunországon keresztül. Nézzük most a Szerecseny család és az ők címereiket. Iparűző izmaelitáink még az Anjou királyok korában is feltűnnek, mégpedig nagyobb fényben, mint az Árpádok alatt. A híres mesztegnyei Szerecseny családokból első Lajos alatt több kamarai grófság igazgatója, az egész magyarországi és erdélyi sókamrák és 30 bérlői kerültek ki. És ami szerfelett nevezetes, első Lajos aranyán is több más pénzén a Szerecseny család címere egy szerecsenfej sziglakép van alkalmazva. Az Olálföld harmadik tartományának, Beszarábiának a címerében hasonlót találunk. Ott 3 szerecsenfej fordul elő. Mi a két címert úgynevezett beszélő címernek tartjuk, melyek a címer tulajdonossát nevén szólítják meg. Egyik azt mondja, Szerecseny, a másik Szerecsenyek, szerint Beszarábiát annak címere, mint Szerecsenyek lakta tartományt nevezi meg. És hogy így van, a következőkben fejtjük ki. Először az Anoimi, Archiodakhi, Genesis, Brehivor Chronica Krakoviae ezt írja. Thathari subjugatis Bessarabis Linvanis Rutenis et Alis Grebenis Sandrum Castrium Capitul. A lengyel Anonymous szavai szerint Beszerében népet vertek szét a mongolok. A Beszerében semmivel sem több a magyar Böszörmény vagy Böszörmény névnél. Az M és a B, mint rokon, ajakhangok az ugor-török nyelvekben sokszor változnak, ott a Moksa és a Boksa, Moldva és a Boldva, Mokhamet és a Bocimit, Beszerebben nem lehet egyéb, mint a magyar Böszörmény. A Beszárábén kétségtelen a muzulmán nép valamelyik tatár nyelvéhez idomított alakja, s jelentésére nézve nem egyéb izmaelita vagy szerecsenyél, mi szintén Mohamed hitén levő embert jelent, mint az a besarábiai címer is erősít. A szaracén nevezett a középkorban az afrikai ember fogalmára is átment. A magyar nyelvben ma is négert jelent. Ilyenek a mór, maurus nevek is, jelentenek spanyol arabot és afrikai embert. A szaracén és mór nevekhez kötött európai felfogás magyarázza meg Beszarábia címerének keletkezését. Minden esetre nyugaton, mégpedig Robert Károly udvarának valamelyik heroldjától ered azon viszonyból,
melyre a királynak az engedetlen Bazarát elleni hadjárata utal. Mi így, magyarázván a 3 szerecsenyfejes címert, Beszarábiát Böszörmény országnak nevezzük. Most nézzük a nyelvtörténeti és a néprajzi bizonyítékokat. Ennek igazolására egy 14. századbeli szerb oklevélre is hivatkozunk. Ez a Miklósics Mónum Szerbika 146-160, hol sorok állnak. Idézem. Basarabiu zeminyu, vagyis Böszörmény földre. A szó testeit Basarabin, mint a lengyel Anonymusnál Beszelerben, vagyis Böszörmény. E név, mint látjuk, sokféle kopásnak volt kitéve, míg a krakói névtelen Beserábenit ír le, már a Beszarábia névben, amelynek eredetileg Beszarábiánának kellett lennie, a szó vége elesik. A Baszarába és a Bazarát, Bozorát és Bazara mind meg annyi elváltozott alakja a nevezetes Beszarábén nemzetség névnek. Ha tehát a bazarátok vagy a baszarábák és a Beszarábia alapítói ugyanazok, és ebben a román írók egyetértenek velünk, más eredményre nem juthatunk, mint arra, hogy Robert Károly hadjárata által nevezetessé és függetlenné lett bazarátok dinasztiája egy szaracén törzsből sarjazott ki, s mint ilyennek van nevéhez kötve a független Oláország első története. A dolog tehát úgy áll az Al-Dunán, hogy Kunország bukása után urál-altái népek még mindig áradtak kelet felől, míg nem, a 14. században teljesen kimerültek. A Böszörmény az utolsónak látszik, amely még él hatalmával, és a magyar királlyal szemben érvényesíteni is tudja erejét. És aztán az olá népben olvad föl, amelynek ura volt. Az a román rege, hogy fekete rádu fogarasból ereszkedik alá kis Oláországba, ahol a tartományt alapítja, nem-e az általuk felismert böszörmények vagy szerecsenyek emlékét rejtegeti? Hogy a böszörmény izmaita volgai bolgárok arra nézve több bizonyítékot soroltunk fel annak helyén. Megemlítendő itt, hogy a Kálmán túli 1443 főre menő Beszejmán lakosságról tud Petermán, kik a voltjákkal együtt élnek, ezektől csak az izlam különbözteti meg. Kazalmin szerint a 13. században a beszermények épp úgy, mint Magyarországon az izmaeliták, kezelték az orosz fejedelemségek jövedelmeit, s bérbe vették azokat a tatár kánoktól. A Voszkerszeszki krónika Ozbek kánról azt írja, hogy az istentelen szaracén hitre tért, a Trojicki krónika ugyanazon Ozbegről azt jegyzi föl, hogy Orzbeg böszörmény volt. Ami az első baszarábok nyelvét illeti, János de Plano Carpini minorita a római szentszéknek 1246-ban a tatárokhoz küldött követe ezt írja. Poro de terra
cangitarum intravimus teram risermorium Q locuntur lingua comanica sed legem tent Saracenum. A B és az M hangok rokosságának feltüntetésére 4 török nyelven közöljük mondatot. Mi atyánk, add meg nekünk mindennapi kenyerünket ma. Ami a beszörmény muszlim szavakat és hangjait illeti, ez is közönséges hangtáji jelenség a magyar 3, volukban krónum, más ugor nyelvekből köym, kölim, kün, stb. Jászország és Kunország maradványai Moldvában. A felhozott adatok kapcsolatai világosak. Látjuk, hogy Kunország lehanyatlása után nem román még az Alföld. Az első baszarabák olyan kevéssé voltak románok, mint a jászok fejedelemsége, mert ő még 1330-ban is tudnak Szerbiában. Jéreckinél találunk egy hivatkozást, amely azt az eseményt adja elő, hogy Jidini Mihály bolgár cár 1323 és 1330 között bolgár cár szövetségébe, mint dunántúli hatalmak, a fekete tatárok, baszarábiai Ivánko Vajda és a Gospod Szivo Jasko, Gyászvásárhely, a mai Románia egyik ékessége, állanak a szerbek ellen, amely szövetség az 1330-ai verbuzdi szerencsétlen csatába megy bele. A verbuzdi győzelem veti meg alapját Szerbia nagyhatalmi állásának Stefán Dusán alatt. Ime tehát még 1330-ban egy szövetségre képes Jászország áll fenn Moldvában. Mégpedig a rege szerint Bogdán lejött már Máramarosból, s népével megvetette volt lábát a Moldva partján. A jász korszak jól belenyúlik még az Anzsuk idejébe. S ha számba vesszük azt, hogy a jászok kerületéről 1674 és 1690 évi oklevelekben is van még emlékezés, feltehetjük, hogy a jász nyelvű lakosság csak a fanaroita hospodárok idejében enyészett el Moldvába. Hogy a kunféle beköltözés után is maradtak kunok a régi földön, vagy újabb kun törzsek érkeztek kelet felől. Bizonyítja azt, hogy még a múlt században is volt a moldvai udvarnál egy kun kapitányság nevezetű előkelő tisztség. A következtetés most. Az asszimiláció és a román történetírás kritikája. Ilyen etnográfiai tarkaság tárul szemeink elé a moldvas, a havasalföldi történetek elfogulatlan vizsgálata közben. Mindenből egy sokszor hangsúlyozott jelenség lép előtérbe, s a román nép megalakulásának rejtélyéhez kulcsot talál, s pedig az asszimiláló képesség szerfelett nagy mértéke, amin az olán nép sorsa fordul meg. Röviden előadva a magunkét a bazátokra vonatkozólag, álljon itt a halhatatlan Héliáde költeménye, amely a romai baszarábákat így énekli meg. Minden baszarábák rendben fiáról az apjára, egészen a romai légiók kapitányáig, melyek Aurelianus Makedóniájában feküdtek, s azon a helyen, amely az Iszter és Morava
folyamait issza. Akkor romai Baszarábiának neveztetett. Tudnillik, mivel hogy Baszarab volt feje ennek a gyarmatnak, ezen Baszarab Róma előkelőinek egyike volt. S jeles vezír, ki nagy származása miatt, és győzelmeinek dicséretére, melyekkel fegyverét viselte. Bassa Arábiában ezen nevet vette fel maga is. Szó szerinti fordításon körülbelül így hangzik a versezet. A román diáknak, ki itáliai történeteket is tanul, efélék hallatára mindjárt eszébe jut Scipio Africanus, ha ugyan a professzor már előle le nem köti a figyelmet a pompás hasonlatra. Így táplálkozik a román költészet a román történetírásból. S viszont olyan előzők után pedig, mint Kogolnicsánu és Heliade napról napra képtelenebb lesz a román literatúra a kritikál történet írására.